társulás írt ki egy pályázatot a Környezetvédelem nagykövetei címmel. A plakátkészítésnél célunk a tanulótársaink figyelmének felkeltése volt. Ezért igyekeztünk többféle technikával megalkotni azokat. Volt, amely a környezetünk tisztántartására, volt, amely a szelektív hulladékgyűjtésre fektette a hangsúlyt. Figyelemfelkeltő filmek és plakátok mellett kíváncsiak voltunk arra is, mit tudnak társaink a szelektív személygyűjtésről. Az interneten kerestünk olyan kisfilmeket, melyek a helyes személygyűjtésről szólnak. Elhatároztuk, hogy saját készítésű, újrahasznosított szelektív hulladékgyűjtőket készítünk műanyagnak és papírnak. A saját készítésű gyűjtőket 3 helyszínre, jól látható helyre helyeztük el az iskolán belül. A dobozok fölé még egy A4-es méretű lapot is helyeztünk, melyen egy egyszerű rajz segítségével választási lehetőséget adtunk kisebbeknek és nagyobbaknak is. Környezet nagykövetei című pályázat kapcsán megváltozott gondolkodásmenetünk, és reméljük, az iskolában tanuló társainknak is sikerült megváltoztatni a gondolkodását. Részt vehetnek egy egynapos környezetvédelmi tanulmányúton mind a 2 csoport, ahol a természetvédelmi projekt megvalósíthatóságát nézhetik meg. Zsuzsa néni is ide nézzen! Zsuzsi!